annak idején a jegybank kamatcsökkentési politikáját annak idején bírálta és veszélyesnek mondta? Hát az idő, vagy az események utólag a jegybankot... Press plus on steering. A monetáris tanácsnak azt is kamatcsökkentésre Plus volume plus on unit. Iskolák állnak egymással Press szemben, save. vagy mi? Hát hogy lehet megítélni azt, hogy kinek van igaza? Ebben a helyzetben mondjuk a jövőre. Plus minus on steering. Senkinek nincs igaza, ahogy mondtam, a jövő... Plus minus. A jóisten tudja, hogy jövőre mi lesz. Az is most még... Unit, press Én save. elmondtam a Press OK. legvalószínűbb forgatókönyvet, ha nem dől össze semmi a világban, Press plus or minus. Plus or minus. nem várható. Nothing happens at all. Súlyos negatív esemény, de ilyen megtörtént. Now, Hát ugye ki tudta, hogy 2008-ban I press the minus continuously, pont az pont úgy. and Tehát it is igazából allowed a jövőre nézve in is the nem lehet unit. tudni, hogy I press hogy the mi plus, várható. it's allowed A in legvalószínűbb as forgatókönyv, well. ha nincs valami tornádó Every second time when I press a button, de it visszamenőleg, acts igen, azt gondolom, something. hogy Always iskolák is allowing. vannak, iskolák is vannak, bár ezek Whatever nincsenek button igazán I kimondva, press. ugye van ez a konzervatív jegybanki politika, ez a hagyományos. Tehát inkább legyünk egy kicsit túl konzervatívak, abból nem lehet